Nagy tisztelettel köszöntünk mindenkit, ez itt a Pontozó, a Vásárhely.ma podcast sorozata. A stúdióban pedig köszöntöm Szucher Ervint. Szia Ervin! Szia István, szép jó napot kívánok! Visszatértünk újra a Pontozóval, mert újra érdekes témák vannak Vásárhelyen, amit érdemes megbeszélnünk. És kezdjük gyorsan azzal, hogy 80. születésnapját ünnepelte a Mogye magyar karának jelenlegi és egykori tanárai gyűltek össze egy kis megemlékezésen. Erről te írtál, te voltál ott, mi történt pontosabban? Igen, ezt fontos hangsúlyozni, hogy a magyar tanárok ünnepeltek, mert hogy nekik van ünnepelni valójuk. Ezelőtt 80 évvel ez egy színmagyar intézmény volt, és nem csak azért, mert olyan volt a város összetétele, hanem azért, mert ezt királyi rendelettel, amit aztán dr. Petrug Róza és kormánya megerősített, kimondottan az erdélyi magyarság számára hoztak létre. Mégpedig úgy, hogy az impériumváltás után, 1945 után a Kolozsvárra visszatérő, Nagyszebenből visszatérő román diákság, tanárok valósággal kiutálták onnan az egyetemről a mieinket, akiknek úgymond menekülniük kellett, és felmerült néhány erdélyi település neve, hogy hova lehetne menni, többek között Nagyvárad, Marosvásárhely. Ez a kettő volt az, ami elképzelhető, elfogadható lett volna, ugyanis nem elég magyar városnak lenni, hanem egy olyan kórházi lánccal kell rendelkezni ahhoz, hogy egyetemet tudjál indítani. Akkor nem is egyetemről volt szó, csak orvosi karról. A román hatalom hallani sem akart Váradról a magyarországi közelsége miatt, és így esett a választás Marosvásárhelyre. Mondhatnám, hogy szerencsés választás volt, legalábbis mi vásárhelyiek szempontjából mindenképpen az, hisz nagyon feldobta a város életét, a város közéletét, kulturális életét. Akkoriban még divat volt az, hogy az orvosok, később úgy kiegészülve a gyógyszerészekkel, a tanárok eljárjanak színházba, hangversenyre, sőt maguk is alkossanak szimfonikus zenekart, irodalmi eseményekre jártak el, illetve irodalmi eseményeket hoztak létre az egyetem keretében. Ma már mindez csak a múlté, látjuk könyvbemutatókon, látjuk különböző kiállítások, tárlatok megnyitóján, hogy van valóban néhány idős egyetemi káder, aki itt is ott van, ott is ott van, de a középkorúak, fiatalok közül nagyon-nagyon kevesen járnak el, nem kapcsolódnak be a város kulturális életébe, de ez egy másik téma lenne. Tehát nagyon-nagyon meghatározó volt egyébként az orvosi egyetem mindig is Marosvásárhely életében, hiszen az, hogy ma van Marosvásárhelyen román színtársulat, az pont annak köszönhető, hogy amikor a Mogyén elindult a román kar, akkor pont a román kar tanárai és diákjai követelték, hogy legyen a színháznak is román színtársulata, mert ők szeretnének színházba járni, mint említetted, és úgy jött létre a Nemzeti Színházba a román színtársulat. Igen, na és apropó román kar, román tagozat, hát az meg úgy jött létre, hogy a mai napig sincs leírva, hogy az létre kell jöjjön, az egy egyszerű utasítás volt, telefonhívás, hogy már pedig meg kell azt is alakítani. Nos, és így lett a vegytiszta magyar intézményből egy vegyes intézmény, amelynek magyar része fokozatosan sorvasztották, eljutván egészen addig, hogy volt év, amikor a gyógyszerészetire már nem is hirdettek felvételit. Úgy nézett ki, hogy ha nem következik be az 1989-es váltás, akkor végleg megpecsételődik a magyar tagozat sorsa. Az épületen belül levettek mindenféle kétnyelvű feliratot, ezeket egynyelvűre cserélték. Egyébként ugyanez a folyamat megfigyelhető a 86, 87, 88-as években az iskolákban is, a Bolyaiban is levettek mindent.
az utcanévtáblákat kicserélték Marosvásárhelyen, és ez volt az az időszak, amikor sem a sajtó, sem a színházi plakátok nem említhették magyarul az erdélyi település nevét. Tehát létezett Türgumuresi Nemzeti Színház, létezett Orádiai Állami Színház, így jelentek meg a plakáton, a sajtóban pedig nyilván ott is le kellett írni egy cikkben minimum egyszer a település nevét, utána megkezdődött a cselezgetés, hogy a Marosparti város, vagy a Sétatéri Színház a Kolozsvárira utalva, vagy a Cenkai város. Nehéz időket éltünk, és amikor már azt éreztük, és érezték az orvosi tanárok és diákok, hogy végre ennek vége, bekövetkezett 1989. decemberre, hát csalódniuk kellett. Ha emlékszel, vagy tudod, akkor 1990 forrongásokkal kezdődött az orvosin, űlősztrájkkal, aztán különböző ígérgetések, hitegetések, amelyeknek semmi eredménye nem volt, illetve később, egy jó évtizeddel később némi eredmények születtek. De akkor már a kocka el volt vetve, a magyarság kisebbségbe került a saját intézményébe. A 2000-es évek elején ezt az egyensúlyt próbálták, és sikerült is nagyjából visszaállítani. Utána meg jött egy Azánfirei korszak, aztán még egy Azánfirei korszak, azt hiszem, hogy most a 3. mandátumánál tart, és egyre rosszabb a magyar tagozatnak a sorsa. Van-e kilátás ebből? Tehát, hogy mit mondanak most talán, vagy volt-e szó egyáltalán ezen az ünnepségen arról, hogy merre van az előre? Nem voltak ilyen ünneprontó, meg lehangoló felszólalások, meg megjegyzések, de nyilván, hogy a statisztikai adatokban benne van. De én arra gondolok, hogy nem tudom, van-e terv, hogy most akkor mi lesz a következő terv? Mert ugye írtunk mi is többször arról a Mogyével kapcsolatban, és tehát hamarabb hajlandóak úgy tűnik elfogadni mondjuk az angol karnak a megalapítását, mint a magyar karnak. Hát nem úgy tűnik, hanem az van, létezik angol kar, nincs magyar kar. Lehet, hogy előbb-utóbb lesz Hottentotta kar, és akkor sem lesz magyar kar. Tehát egy teljesen eredeti módon értelmezi a vezetőség az oktatásügyi törvényt, illetve az egyetemi autonómiát. Az egyetemi autonómia létezik, és kell, hogy létezzen, viszont egy felsőoktatási intézmény, amely a tanügyminisztériumtól kapja a finanszírozást, és a tanügyminisztériumnak alárendelt, az nem lehet állam az államban. Nem viselkedhetsz úgy, amikor nyújtod a kezedet, a markodat, akkor te a minisztériumhoz tartozol, és amikor be kellene tartanod a törvényeket, akkor azt mondod, hogy hát bocsánat, ezek rám nem vonatkoznak, mert én autonóm vagyok. Igen, egész egyszerűen azt kell kimondani, hogy attól, mert te egyetemi autonómiát élvezel. Az, hogy szervezed meg az egyetemedet, meg hogy szervezed meg a kutatásaidat, meg az oktatást, meg nem tudom micsodát, az ugye csak rád tartozik, zárójel, betartva az ország törvényeit. Tehát, hogy autonómiád van, de az ország törvényes keretei között van autonómiád. Most ezt értelmezi nagyon sajátságosan az egyetem, tehát hogy adott esetben ő a román törvényeket is hajlandó, most mi az, hogy hajlandó, hanem megkerülgeti itt-ott, és azt mondják, hogy hát de egyetemi autonómia. Igen, és ebben ott van a mély állam segítsége, az a mély állam, amelyet többek között az igazságszolgáltatás vagy gazságszolgáltatás képvisel. Ugye pert is nyertek, nem egyet, kormányt is buktattak. Ugye 2012-ben a 11-ben megjelent egyes számú oktatási törvény kapcsán az Ungurjánu kormány megbukott. Azóta se bukott így kormány Romániában, az előtt sem. Ekkor ennyire erős szimbólum, hogy ha Marosvásárhelyen magyar kar lenne, akkor 180 fokos fordulatot vesz a virág Romániába, és újra magyar idők jönnek? Nem fog ismét belovagolni Fehérlován Horthy vagy valamelyik utódja. Nyilván, hogy ettől nem változik meg a világ, de nézzük csak meg ezt az országot, meg
nem mondanám azt, hogy ezt a népet, mert nem jellemzi a teljes népet, de mihelyt nem tud magának, főleg a politikai osztály, nem tud magának, az országának egy jólétet teremteni, sokkal könnyebb egy ellenséget kreálni. És ezzel hitegetni és életben tartani a potenciális választóidat. Hogy mi megvédünk a magyaroktól. Mi ellenállunk nekik. A magyarok attól, hogy magyarul tanulnak, attól a románoktól nem vesznek el abszolút semmit. Én merem állítani, hogy néhány szerencsétlen kivételt leszámítva halljuk a médiában, halljuk a parlamentben, hogy a magyar képviselőink, azok, akik feljutottak oda a polcra, nem csak politikában, szakmában, mindenben, jobban beszélik a román nyelvet, mint a regáti románok. Legalábbis az irodalmi nyelvet beszélik. Ez egy általánosság egyébként jellemző az erdélyi magyarokra, hiszen nekünk kisgyerekkorunk óta irodalmi román nyelvet tanítanak. Tehát ugye mi úgy tanuljuk meg a román nyelvet, hogy persze azzal a kis zárójellel, hogy esetleg ha vannak a román barátaink a játszótéren, akkor tőlük azt a hétköznapokban is használt nyelvet halljuk, de a gyerekeknek az irodalmi román nyelvet tanítják meg. Úgyhogy az erdélyi magyarok, ha beszélik a román nyelvet, akkor jobban beszélik, vagy hogy mondjam, egy felsőbb fokon beszélik a román nyelvet, mint a hétköznapi és román nem csak beszélik, István, mert most, hogy van Facebook, és mindenki ossza az észt, és mindenhez hozzászólnak, azt is látjuk, hogy helyesebben írunk, mint ők. Sokkal helyesebben írunk. Mert hogy minket így tanítottak. Írunk, igen, és arra is megtanítottak, hogy nekünk 10-szer, 100-szor többet kell tudni, mint a román testvéreinknek. Nos, kérdezted a jövőképet. Egyelőre úgy néz ki, hogy a magyar tagozat helyzete nem veszélyeztetett. Habár amikor tagozatot mondok, akkor egy idézőjelet is oda kell tennem, mert nincs hivatalosan magyar tagozat. Van magyar oktatási vonal. Linie de predare in limba maghiară. Tehát tagozat nincs. Úgy, ahogy kar sincs, fakultás sincs. Nem veszélyeztetett, mert elérte azt a kritikus arányt, amikor már semmiféle beleszólásra nem lehet. Nem tud sorsdöntő lenni. Tehát a tanárok aránya, a magyarul oktató tanárok aránya 20% alá csökkent, főleg amióta a Mógyé bekelbelezte a Petrumájor műszaki egyetemet, azt az egyetemet, amely ugyanazt a szemléletet képviselte, mint a Mógyé magyar ellenes vezetősége. Emlékezzünk vissza, hogy ha a Petrumájor 90 után nyitott volna a magyarság felé, akkor nem biztos, hogy létezne most szapiencia. A szapiencia abból született, a Petrumájoros magyar ellenesség szüleménye lényegében a szapiencia, illetve az az ellenállás, amely a kolozsvári Bolyai Egyetem újjáalakítását vette körül. Igen, tehát hogy azon kívül a Mógyé az mostanában elég intenzív fejlődési szakaszokat élt át. Ugye Németországban van kar, Besztercére nyitottak egy külön kihelyezett kart, és ez mind azt jelenti, mind azt eredményezi, hogy az ottani képviselők is inflálják azt a tanári csapatot, aki az egyetem szenátusát jelenti, ahol beleszólása lenne mondjuk a magyaroknak. És valóban úgy van, hogy most már nem kritikus az a tömeg. Nem, tehát egy 17% az soha nem jelent veszélyt a többségre nézve. Ezt nagyon jól tudják ők is. És még mindig nem akarják megadni a lehetőséget, hogy a kar létrejöjjön? Én meg vagyok győződve, hogy addig, amíg Leonard Azánfiré, a rektor, itt nem lesz előrelépés. Illúzióim sincsenek. A következő rektor sem lehet jobb, mihelyt ugyanabból a körből fogják őt is megválasztani. És akkor mi lesz? Tehát egy ilyen lassú jó esetben egy status quo, ami már 3 éve tapasztalható, hogy úgy békén hagyják, mert sok vizet nem zavarunk. Sajnos az oktatók is beleuntak ebbe a szélmalomharcba,
Mindent megpróbáltak. Most a közelmúltban készítettem egy interjút Brassai Attilával. Ő is elmondja, hogy az idősebbek azok belefáradtak, a fiatalabbak, vagy a nagyon fiatalok, azok bele se kezdenek, mert hogy le vannak kötelezve. Az ő előmenetelük a román többségtől függ, mert hogy ez is egy érdekes dolog, hogy a bizottságban, amely eldönti, hogy kit vesz fel tanársegédnek, vannak 5-ön, és egy magyar. Tehát egy magyar helyett, tehát egy magyar van, és lényegében 4 román dönt arról, hogy melyik magyart vegyék fel. Erről nehéz ezt nekem kimondani, de attól azt gondolom, hogy az az igazság, hogy a Mogyét elvesztettük. Tehát ezt ki kell mondani most már lassan, és ezt szerint kellene alakítani a továbbiakban, úgy gondolom, a politikai részét is ennek az ügynek, az oktatás politikai részét és mindent, tehát hogy lassan úgy kéne gondolkodni, hogy ez még van, de már nem Mogye, hanem valamilyen egyéb képződmény, amiben már nincs utánpótlása annak a szándéknak, ahogy említetted, hogy itt egyáltalán valamilyen magyar kar kialakuljon. És bár igen, pontosan tudom, hogy ezt magán egyetemként kivinni óriási nagy befektetést igényelne, hiszen kórház szükségesség. Hát ez az, hogy nem olyan, mint egy műszaki egyetem, vagy egy filológia. De azt gondolom, hogy itt ezt lassan ki kell mondani, mert ha nem mondja ki senki, és úgy teszünk, mintha ebből még bármikor is valami lehet, akkor ez a lassú lemorzsolódás politikája, amikor egyszer csak aztán már nem lesz semmi, és ennek már látjuk az előjeleit, hiszen ugye az idén történt meg az, hogy a gyógyszerészeti karra 5-ön jelentkeztek. 5-ön jelentkeztek a román tagozaton, 10-en a magyar tagozaton. Ez egy egészen más történet, és ez egy országos történet. Senki nem akar gyógyszerész lenni, illetve nagyon-nagyon kevesen akarnak. Gyógyszertárba elárusító. Így van, mert egy diplomás elárusító vagy, aki leemel valamit a polcról, nyilván, hogy ért is valamennyit hozzá, mert kell, hogy értsen ahhoz a gyógyszerhez, de nem adatik meg neki, hogy gyógyszert keverjen. Hát a gyógyszertárban dolgozóknak nem, de mondjuk a gyógyszergyárakban. Hát a gyógyszeriparban esetleg. De nem túl fizetettek ezek az emberek. Ahhoz képest, hogy elvégeznek egy nagyon hosszú és nagyon nehéz egyetemet, akkor már inkább lehetnének orvosok azzal az erőfeszítéssel, elismertebbek, jobban fizetettebbek. Van itt egy nagyon egyszerű dolog, ami már évekkel ezelőtt előjött, és pont ez, amit az előbb is említettél, hogy az előmenetelt meghatározó bizottságból csak egy magyar ember van ebben a bizottságban, 4 román anyanyelvű személy mellett. Ez már rég látszott, hogy azok a kórházi vezetők, akik ugye a ranglétrán emelkednek fel, egy adott pillanatban a magyar vezetők megrekednek, nincs feljebb nekik, tehát hogy nem tudják elérni a klinika vagy kórház vezetési szintet, mert egész egyszerűen, hogyha van román ellenjelölt, akkor egészen biztosan, hogy ő lesz. Ez kellett volna már az a jel legyen, hogy itt nem lesz tovább. Tehát, hogy előbb-utóbb ez, és ez a helyzet nem változik. És ezt a helyzetet nem is tudjuk megváltoztatni, de ebből kilépni se tudunk mi magunk. Itt a hathatós magyar állami segítségre lenne szükség. Nem vagyok meggyőződve, hogy a magyar állam jelen pillanatban erre fel van készülve. Nem feltétlenül anyagilag, még stratégiailag sincs. Hát erről már vannak beszélgetések a magyar állam különböző irodáiban. Beszélgetni lehet, de ugye itt a nagy kérdés. Komoly tervek nincsenek. Hát nincsenek, mert ennek az egész ügynek a középpontja, ami a megoldást jelenteni, az a kórház. Na most az, hogy a magyar állam Románia területén kórházat alapítson, felszereljen, stb., az még mindig nem elég, mert még szembe jön a biztosítás kérdése, hogy a biztosító, melyik biztosítóval köt az a kórház majd szerződést, a magyarországi biztosítóval vagy a romániaival.
Ha magyarországival, mert magyar fenntartású kórház, magyar biztosító, akkor ahhoz az romániai magyar emberek hogyan tudnak a magyar biztosítónak biztosítást fizetni, stb. Stb. Tehát ez egy olyan bonyolult kérdés, és egy olyan nagyon elbokrosodott dolog, hogy ezt igen nehéz lesz megoldani. Van rá megoldás, tehát egy magánkórházat fel lehet építeni, stb. Stb. Nem biztos, hogy a jelenlegi politikai helyzetben ezt felvállalná bármelyik oldal Magyarországon, akárki kerül is kormányra, hogy a jelenlegi magyarországi egészségügyi rendszer mellett Magyarország nem a saját egészségügyi rendszerét fejleszti, hanem Erdélyben létrehoz mondjuk egy új kórházat, vagy akár vásárol. Igen. Szóval tehát, erről beszélhetnénk reggelig, István. Na, tehát 80 éve van ugye Marosvásárhelyen, én azt látom, hogy nem lesz még 80, de ez az én véleményem. Tehát, hogy itt még 80-at biztos olyan fogunk kihúzni. Pár éve van még a Mogyénak, ameddig azok a tanárok még ott vannak és tartják a frontot, akik annak idején harcoltak, utána nincsen az eszmének, nincsen utánpótlása, ezt gondolom. No, mondanám, hogy meglátjuk, de én nem biztos, hogy megérem azt a kort. Menjünk tovább, akkor kitárgyaltuk itt a Mogyét. Van egy érdekes jelenség. Románia, ez egy romániai téma, nem kimondottan marosvásárhelyi. Ugye eljött a roller világ Romániába is, és mindenki, aki teheti, akkor rollerrel jár jobbra-balra, egyesek munkába, mások iskolába, mások csak hobbi szinten használják a rollert. A lényeg, hogy ezek az eszközök most már olyan szinten van a közlekedésük, és az emberek olyan szinten használták a forgalomba ezeket az eszközöket, hogy eljött az idő szabályozni azt, hogy hogyan lehessen ezeket az eszközöket használni. Nem feltétlenül van, azt gondolom, még a teljes roller használat szabályozva, de mindenképpen egy Európai Uniós normára hivatkozva Románia tegnap alkotott egy törvényt erről, és azt mondja, hogy a roller használók, bizonyos roller használók ezután kötelező biztosítást kell kössenek a rollerjükre, úgy, mint az autósok. Mondjuk ezt megelőzte egy olyan esemény is itt Romániában, hogy lefilmeztek egy fiatalembert, aki a bukaresti autópályán 90-nel haladt egy rollerrel. Ezt egy autós filmezi úgy, hogy megy előtte a rolleres ember, és közben néha ráviszi a telefonját, és mutatja, hogy 90-nel megy a pályán az ember. Na, tehát, hogy ilyenek is voltak, meg ugye a rolleresek azok... Van a vadabbja, akik össze-vissza cikáznak az autók között, és nagyobb teljesítményű rollerekkel haladnak, nem ezekkel a városi rollerekkel, amiket ugye betelepítettek nagyvárosokban. Hát az, amelyik 90-nel tud száguldozni, az egy nagyobb teljesítmény. Hát az egy nagyobb teljesítmény. És ez még a kisebbik gond, hogyha egy autónak ütközik, az inkább az ő baja, mint az autóé, viszont hogyha járdán cikázik és egy gyalogosnak ütközik, az akkor már a gyalogos gondja. Most, úgy tudom én, elütnek valakit rollerrel, vagy a roller üt el valakit ilyen, akkor legyen biztosítása, mondja most a román törvény, és azt mondja, hogy olyan rollerekre érvényes ez, amelyek 25 km/h-nál nagyobb sebességre képesek. Egy másik kategória 25 kg-nál nehezebbek és 14 km/h-val nagyobb sebességre képesek, vagy a motor teljesítményük, ugye ezek elektromos rollerekről beszélünk, 250 wattnál nagyobb. Tehát amelyekre igaz ez bármelyik ezek közül, a kijelentések közül, azoknak mostantól, ugye 13-án tegnap hirdette ki a kormány, az államfő ezt a törvényt, 30 napjuk van arra a tulajdonosoknak, hogy megkössék ezt a biztosítást, és akkor továbbra is ugyanúgy használhatják a rollerjüket, mert arra vonatkozóan még forgalmi szabályozás, hogy ez pontosan csak a biciklisávon közlekedhet, vagy kint is az autók között, vagy csak a járdán, vagy a járdán nem, vagy hol közlekedhet, erre vonatkozó szabályozás még nincsen. Én azt a szabályozást várom, amit több európai városban elfogadtak, és pedig, hogy kitiltották a rollereket. Igen, ez
azok után kezdett bejönni, amikor ezek a rolleres vállalkozások kezdtek elterjedni, különböző helyekre egy csomó rollert lepakoltak, és azokat az emberek kezdték használni, és ott hagyták, ahol éppen megálltak vele. Az egy jó dolog, hogyha ott hagyták, és nem dobták be a szajnába, mint ahogy nálunk bedobják a poklos patakba. Nálunk ez más kérdés, tehát hogy én láttam olyan holland dokumentumfilmet, hogy a holland csatornán ilyen mágnessel mentek végig, és irdatlan mennyiségű biciklit és rollert szedtek ki ebből. Ez egy másik kérdés, de hogy ezek össze-vissza ott vannak hagyva, nem is néznek ki jól, amikor használják, akkor nem is úgy használják, ahogy azt elképzelték annak idején, úgyhogy tényleg ez van most a nyugati városok között, már több nagyváros azt mondja, hogy na jó, akkor idáig és ne tovább, tehát nincs tovább. Jó, múltkoriában egy hétvégén felhívtam az Elektromaros Liceum aligazgatóját, szóltam, hogy átdobtak a kerítésükön egy rollert. Nos, nincs közlekedési kultúránk. És nem csak azért, mert valaki bedobja a poklos patakba, vagy átdobja a kerítésen, de akkor sem, amikor közlekedik. Látjuk, hogy mennyire össze-vissza, és felelőtlenül. Engem nem érdekel, hogyha szét akarja ő törni magát. Hát törje el. Szabad akaratából töri össze magát, de engem ne veszélyeztessen, és a gyermekemet se. Nincsen megfelelő infrastruktúra sem, azt gondolom, hogy ezek a rollerek most hol menjenek. Attól nagyon-nagyon tartózkodnék, hogy őket a bicikli mellé egy következő kategóriába soroljuk, és majd a rollersávot is kitaláljunk a forgalomba. Ne adj ötletet, mert... De kérdés, hogy ez valóban a biciklisávon közlekedhetne-e? Mert ezek a rolleresek jóval gyorsabbak, ezek az elektromos rolleresek, mint a biciklisek, akik a biciklisávon közlekednek. És akkor hol előznek? És akkor hol előznek. Tehát, hogy ugye még erről nem is beszéltünk. Jó, tehát a rolleresekre most jött egy ilyen új jogszabály, hogy ha nem is oldjuk meg teljesen a helyzetüket, ha összetörik magukat, legalább legyen biztosításuk. Tehát, vagy ha minket törnek össze, akkor legalább legyen biztosításuk, amiből azt kifizetik, mert jelenleg ezek a rolleresek inkább az autók között cikáznak. Nincs nekem bajom azzal, hogy ők ott mennek, nem vagyok ilyen roller ellenes, egészen addig, amíg ez az úriember vagy egy kislány, aki ezeket használja, vezeti, addig tudja használni, és nem csapódik neki valaminek. Tehát, hogy vannak ilyen egész szürreális járművek is, nem tudom, láttál-e, a Vásárhelyen is van egy, hogy már nem is roller, csak egy kerék. És egy ilyen nagyobb kerék, és van két ilyen állóka rajta, amire ráállsz, és azzal egy futár gyerek közlekedik. Hát én azon mindig utána nézek, mikor az elmegy mellettem. Tehát, hogy egyrészt olyan gyorsan megy, hogy hihetetlen, kettő, én biztos, hogy 3 métert nem tudnék azzal a kerékkel gurulni. 4, ő meg úgy cikázik, meg jön-megy az autók között is, meg inkább a gyalogosok között, többnyire a járdán, ahol van helye, hogy egyszerűen csak nézek ki a fejemből, hogy az ember mit csinál. Na, tehát, hogy... Megcsodáltam én is autóból, valóban engem is úgy elhagyott. Hát szerintem úgy jár, mint Korsoak útra. Adja az Isten, hogy ne legyen igazam. Nem tudom, hogy mi lesz, vagy hogy lesz, de a lényeg, hogy most született egy törvény, és szabályozni próbálják ezeket. Azért azt tegyük oda zárójelbe, hogy azért született, mert van egy európai normatíva, és igazából próbálták alkalmazni Romániába, tehát nem egy román invenció az, hogy most törvényt hoztak a rolleresekre. Az viszont invenció Marosvásárhelyen, és ezzel térünk is a következő részre, hogy mostanában Marosvásárhelyen megfigyelhető az, hogy különböző utcákat próbálnak átalakítani, a menetirányukat szabályozni, egyirányosítani, stb. Volt egy furcsa helyzet, itt a Kövesdomb aljánál a Kaptatós, Cseresznyés és Déva utcákat próbálták egyirányosítani, aztán kiderült,
egy bizonyos útszakaszt úgy egyirányosítottak, hogyha pont oda igyekeztél, akkor ki kellett menni fel a főútra, és egy óriási hurkot kellett megtegyél, hogy hivatalosan, hogy törvényesen eljuthass abba a kis szakaszba, bár csak pár méter volt a két pont között. Összeült a közlekedési bizottság, meghozta ezt a szabályt, bemutatták, hogy ezután ez így lesz. Aztán felháborodtak az emberek, közösségi médiában mindenhol mondták a véleményüket, hogy ez így nincs jól. Akkor kb. Egy hét múlva kijelentette a polgármesteri hivatal, hogy akkor ezt felfüggesztik, és majd összehívnak egy következő közlekedési bizottsági ülést, ahol majd ezt újra megtárgyalják. Majd, és hogy az egy nyílt ülés lesz. Majd összehívták ezt a gyűlést, megtárgyalták, és eldöntötték, hogy ott többet, hogy minden marad a régiben. Tehát, hogy ugyanaz a bizottság. Ugyanaz a bizottság, és ugyanazok az emberek, beleértve behoztak egy-két észrevételt a lakosság észrevételét. Tehát, hogy egyik nap jó, másik nap úgy jó. Magyarán lakossági nyomásra fejet hajtott a Marosvásárhelyi polgármesteri hivatala. Nem ez az első eset, amikor ez megtörténik. Emlékezzél vissza, csak a Libertáció utcában volt egy ilyen dolog, hogy egyirányosították kifele. Ott meg szintén felháborodtak a lakosok, összegyűjtöttek néhány aláírás, csak hogy az egy komplett terv volt. Tehát annak volt eleje, közepe, vége, hogy a Libertáció egyirányú, de a többi utcák azok úgy változnak az útirányok, hogy ez mégis el lehessen érni a Libertáció bármely pontját. Ennek ellenére a Libertációban lakók azt mondták, hogy ez így nem jó, nem helyes, összegyűjtötték az aláírásokat, leadták a polgármesteri hivatalra, és csak a Libertáció utcának az a forgalmi besorolását visszaváltoztatták két irányúvá. Holott a vele párhuzamos Juliumáni út is meg kellene változtatni. Hát mert hogy nem csak azt, hanem az összes többi kis utcát be kéne, tehát ha ezt visszaváltoztatod, akkor az összes többinek is kell változtasson. Tehát, hogy tehát kialakítottak egy rendszert. A rendszerről valaki úgy gondolta, hogy ez jó. És utána a rendszerből egy alkatrészt kiszedtek, vagy visszatettek, megváltoztattak, és a rendszer továbbra is ugyanúgy várják, hogy az ugyanúgy működjön, ahogy eredetileg meg volt tervezve. Tehát, hogy itt is látszik egy olyan szintű, hát nem tudom, nem átgondoltsága ezeknek a dolgoknak, és látszik, hogy nem viszik végig, vagy nem tudom, tehát hogyha átgondoltuk ezt a rendszert, és visszatérek most ide ebbe a Kaptatós utcához, tehát ha az át van gondolva, meg van indokolva, akkor tudok minden kérdésre, minden felvetésre normálisan válaszolni, hogy ezt azért akarom így, mert ennek ez a logikus menete. Most, hogyha bárki jön és logikusan érvel ellenem, akkor azt jelenti, hogy ez nincs jól átgondolva. És ugyanez volt a Libertáció utcában is, és most ugyanez lesz egy másik utcában is. A legújabb hír, hogy a Hosszú utcából újabban nem lehet feltérni a Kálvária fele. Tehát az sem, aki a Fortuna felől senki jön, mert nyilván a másik, aki a főtér felől jön, eddig sem térhetett az fel nem, balra. De aki a Fortuna felől jön, nem térhet föl, csak a Kálvárián csak lefele lehet jönni. Tehát, hogy változtatnak meg dolgokat, ráadásul ez a Kálváriás történet nem egy új keletű dolog, mert ezelőtt néhány évvel még ez ugyanebben a formában ezt még egyszer létrehozták, akkor bíróság döntött arról, hogy az nem helyes, és alakították vissza a forgalmat. Most megint létre van ez hozva, ahhoz a tömbházhoz, ami ott van az útkereszteződésben, addig be lehet menni, de fel a Kálváriára nem lehet menni, és nem tudom, hogy hívják ezt az utcát, ami a Kálváriáról letesz. A Negói utcába sem lehet akkor visszatérni. Érdekes. Én egy másik példára hívnám fel a figyelmet. Ugye a nagy egyirányosítási lázban a Dorobáncilor, Darabont utcát, ami valamikor Doftána volt, azelőtt Honvéd utca volt, azt is egyirányosították. És aki az ipari övezetből jönne be a városba, az kénytelen az orosz piac megkerülésével a Juliumáni út használni.
De nem nyertünk semmit ebből az egyirányúsításból, mert nem az autósoknak, nem a közlekedőknek szólt az egyirányúsítás, hogy te ezentúl most 2 sávon használhatod a Dorobáncilort, mert nem így van. Van egy sáv, és van egy másik sáv. Nem mondjuk ki azt, hogy az parkolósáv, de a kórházhoz érkezők állnak ott meg. Senki nem bünteti meg, mert hol álljon meg. A kórházat nem kötelezték annak idején, azaz a papírokban benne van az engedélyekben, hogy hány parkolót kell biztosítson. De a kutya meg nem kérdezte tőlük, hogy na hol vannak ezek a parkolók, mert nincsenek. A kórház udvarára be lehet hajtani, hogyha éppenséggel mentőautóval vagy. Vagy orvos. Vagy orvos. Orvos vagy, és vagy orvos is már a kapus. Igen. Te, mint beteg, nem hajthatsz be. Megnyomorították a kis utcákat, nagyon sokan kapuk elé parkolnak, vagy leparkolnak arra a második sávra, amit nem lehet használni. Tehát akkor legalább mondjuk ki, hogy az egyik sáv az haladósáv, és a második sávból csináljunk parkolót. És ott lehetne pénzt is keresni ebből, hogyha parkolót csinálunk. De egy ilyen köztes állapot van, ami egy ilyen összekacsintás a betegekkel, és egy jó tevés azokkal a TopMed tulajdonosokkal, akik nem tudom, hogy építhettek úgy a vasút mellé, mert Benedek Imre, aki a vasúttól 50 méterre építi a klinikáját a Fürztelepen, nem tudom mióta vár egy engedélyre a CFR-től, meg a várostól. Ezeknél meg pedig, ha a vonatból esetleg úgy felejted a karodat, hogy még integetsz a téged kikísérő szerelmednek, akkor lehet, hogy kezed le tudsz pacsizni valamelyik beteggel, aki épp az ablakban van. Igen, itt jó ez a felvetés, amit mondasz, hogy nincs. És azt gondolom, hogy igen, a kórháznak kellett volna ezt megoldania. Oké. De a kórház felépült, és ezt nem oldotta meg, és a kórház működik, és elindították, és most... És bővítették, így van, és ezt most nem lehet azt mondani, hogy oldja meg a kórház. Mert a kórház most jelen pillanatban nem tudja megoldani, de a város meg tudná oldani. A város meg kellene, hogy és a város úgy tudná megoldani, és ezt számtalanszor elmondtuk már, hogy ugye terv van arra, hogy felszámolják az orosz piacot a jelenlegi formájába. És a jelenlegi formában, hogyha felszámolnak az orosz piacot, akkor ide nyugodtan lehetne egy multifunkcionális épületet építeni arra a térre. Most egyesek, úgy tudom, te is úgy gondolod, hogy oda inkább egy parkot kellene létrehozni. Én meg most azt mondom, hogy a lakosok, az ott lévő lakosok és a kórházak, mert ott ugye nem csak a TopMed érintett ebbe a kérdésben. Hát ott van a Novavita is. Bár annak van egy parkolója, de az sem mindig, ott sem mindig kapsz parkolót, tehát hogy oda is, tehát ez egy ilyen kórház térség lett, tehát hogy oda lehetne egy multifunkcionális épületet, és hogy mindenki jól járjon. Besülyeszteni a föld alá, és fölötte parkosítani. Igen, majdnem. Tehát, hogy a multifunkcionális épület az én értelmezésemben az, hogy igen, besülyeszteni a föld alá a parkolót, vagy akár a föld alá is a föld felszínén parkolni. Meg kell oldani a helyzetét azoknak, akik ott árultak, ezért a városod egy vásárcsarnokot akar építeni. De miért kell megoldani? Hát miért, hogyha téged elbocsátottak a bányából, nyitottak számodra egy új bányát? Nem, ez igaz, nem építettek, de attól még az nem biztos, hogy az a jó megoldás, és lehet, hogy itt azért érdemes lenne megoldani. Tehát ott sok ember keresi a kegyelét azokba. De keresheti máshol is. Millió egy bérelhető üzlethelység van a városban, a főtértől kezdve egészen a kombinátig, igen, és a Fürztelepig. De nem biztos, hogy azt a fajta ellátottságot, amit ott, azt meg kell szüntetni. Meg kell szüntetni azt a fajta kereskedelmet, ami ott zajlik, mert az még csak nem is szürke. Tehát, hogy az a szürke és a fekete gazdaság között van valahol. A szürke 50 árnyalata, ott minden ott van azon a telepen. Most, ha oda építenek egy vásárcsarnokot, és azokat az embereket kulturáltabb körülmények közé
terelik, és ott megkövetelik tőlük, hogy legyen kasszagépük, meg mit tudom én, micsoda, ami szükséges ehhez, és az nem egy piac lesz, hanem egy vásárcsarnok, én ezt el tudom fogadni. És még mindig meg lehet teremteni azt, amit külföldön megtettek, hogy ennek az épületnek a tetejére kialakítsanak egy érdekes parkot. Igen. És meg legyen a zöld terület is, meg legyen a vásárcsarnok is, és meg legyen a parkolás is. És azt gondolom, hogy ez szolgálná igazából a város érdekét, mert ez sokkal fontosabb, ez a beruházás, és ezt megoldani, mint mondjuk azt, hogy a vásárhelynek a főterét esetleg átalakítani, vagy a Hosszú utcát totálisan mert hogy éppen arra van pénz. Hát mert arra van pénz persze, csak hogy arra sincs pénz igazából, mert annak is csak egy részére van pénz. Ugye most áttértünk arra a témára, hogy át akarják alakítani ugye a Hosszú utcát, pontosabban a forgalmi sávokat akarják ugyanúgy megszabni, mint ahogy ugye a Dózsa György utcában is. Itt is nagyon megosztott a vélemény, mert azt mondják, hogy ugye, én hallottam olyan véleményt, hogy látjátok, a Dózsa György utca az a jövő, és a Hosszú utca az a múlt. De azt gondolom, hogy a Hosszú utca lehet úgy a Hosszú utcát úgy modernizálni, hogy közben nem nyomorítod meg a budai negyed lakóit azzal, hogy nem tudnak sehova parkolni, ezáltal felparkoltatod őket a zöldövezetre, majd kiküldöd rájuk a rendőrséget, hogy vigye el az autóikat, és aztán 800 plusz 900 800 lejér visszaadják az autót, plusz még fizetsz 900 lejbüntetést. Tehát én értem, hogy itt van egy jó szándék, de a jó szándék mögött meghúzódnak olyan hátsó szándékok is, vagy hátsó rendelkezések is, amelyek nagyon keservessé tudják tenni azoknak az autósoknak az életét, akik most jelen pillanatban ott laknak, ott parkolnak, és ott fognak majd parkolni, mikor szétszedik a Hosszú utcát. Nem hiába tiltakoznak a lakók, nem hiába tiltakoznak a vállalkozók, akiknek üzletük van a földszinten. Viszont én arra lennék kíváncsi, hogy ahol fizikailag nincs hely, például a Gecse utca és az Arató utca közötti szakaszon, ott a Gecse utcához közel nem 4, hanem 5 sáv van. 5 sáv, ugye 3+2, és 2 rendkívül keskeny járda. Na most hová képzelik el azt a bizonyos biciklisávot, egyet jobbra, egyet balra, amikor még járdának sincs jóformán hely. Olyan járda van ott, hogy 2 ember egymás mellett nem biztos, hogy elfér. Hát a rádió oldalán biztos, hogy nem fér el 2 ember egymás mellett. Ugye arra gondolsz? Arra gondolok, a rádió oldalán, de van egy pár 10 méteres szakasz a másik oldalon is, ahogy letérünk a Gecséből balra, a Tudor felé, a Dacia felé, hogy ott is annyira szűk, annyira le van szűkítve, és 5 sáv van, akkor vagy elveszel az 5 sávból minimum egyet, és maradsz 4 sávval. Hát az 5 sáv az úgy 5 sáv, hogy az egyik sávon parkolnak. Nem parkol senki. Ahogy jössz az Arató utca felől be a főtérre, ott nem parkol senki. Ott nem parkol senki. Hát ott elveszik, tehát ott nem lesz 5 sáv. Ott 4 sáv lesz. És amúgy is mind az 5 sáv zsúfolt, főleg a stopplámpánál felgyűl, 2 megy a főtér irányába, és 1 tér fel a Bolyai térre. Igen, tehát nagyon zsúfolt. Ott szét akarják ezt teljesen bombázni, de mondom még egyszer. Akkor, amikor a biciklisáv nyugodtan lehetne 200 méterrel lennebb a patak mentén. Mert de jó, 20 évig arról beszéltünk, de jó, hogy ezt te mondod, és nem én, mert már 20 évig azt mondtuk, hogy milyen kár, hogy a Poklos mentén nincs biciklisáv, és ezt oldjuk meg. És ezt mondta az is, aki most nem azt akarja, hanem már egyebet akar. Ők most már azt akarják, hogy a Poklos mentén is legyen, és itt is legyen. Tehát, hogy itt most felcsillant egyeseknek a szeme, hogy lehet, akkor legyen. De egy dolgot azért nem vesznek figyelembe, hogy itt nagyon sok minden összefügg. És azáltal, hogy te megoldod, mert azt mondják, hogy ha jobban fog működni a közszállítás, akkor biztos, hogy lesznek olyan emberek, akik kiszállnak az autójukból. És én ezt
ha ez a mondat csak idáig van, akkor ezt akár alá is írom. Hogy biztos, hogy lesz néhány olyan ember, de számottevő nem lesz. Tehát, hogy ma nem azért nem használják az autósok a közszállítást, mert a közszállítás ma már nem lenne kulturált, vagy nem lenne viszonylag kiszámítható. Hanem azért nem használják, mert számukra az autó az a közlekedési forma, amivel az ők életvitelüket ki tudják szolgálni. És nem az, hogy felugrunk egy buszra, megyünk, leugrunk, stb. Jövünk, megyünk, gyalogosak vagyunk, hanem az, hogy beül az autóba, elmegy, elintézi a dolgát, majd elmegy egy teljesen más irányba, és ott is elintézi a dolgát, meg mindenhol tehát ilyen az életvitele. Így van, és az ember nem egy egylejes zacskóval indul el manapság, hogy azt meg tudja sétáltatni, hanem a csomagtartója tele van. Nem úgy vásárolunk, mint hajdanán, hogy lemész egy kiló kenyérére, veszel egy cukrot és esetleg egy sört. Igen. Tehát, hogy ezeket nem veszik valahogy figyelembe ezek az emberek, akik azzal érvelnek, hogy de igen a buszsáv. Én azt gondolom, hogy a buszsávra önmagában nem lesz szükség. Nem lenne szükség. Tehát a buszok ma is közlekednek a forgalomba, kiszámíthatóan közlekednek, mert úgy van összeállítva a menetrend. És te mikor odamész és várod a buszt, akkor most már hál' Istennek kezdenek elindulni ezek az elektromos panók is. Szuper, pont vártunk rá, vagy fél évet, de mindegy. Működnek, ott látod, hogy mikor jön a busz. És viszonylag kiszámítható, mondjuk azt, hogy rendben lesz. Ehhez nem kell buszsáv, mert nem lesz több busz, hogy csak azon a buszsávon ő közlekedjen, mert nem fog a közszállítási vállalat betenni egymás után 5 percenként. Így is, hál' Istennek nagyon sűrűn járnak, valóban kulturált. Tegyük hozzá, hogy hétvégén ingyenes, és mégis üresen cirkál. Mert nem ehhez vagyunk szokva, vagy el vagyunk szokva ettől. Nem azt gondolom, hogy el vagyunk szokva, hanem éppen a közösségi médiában olvastam az egyik hozzászólást, hogy az, hogy valakinek autója van, az ma már egy ilyen civilizációs járulék. Ma már az autó nem egy luxus cikk, hanem... És nem is státuszszimbólum. Nem is státuszszimbólum, hanem van, mert kell, mert használom, mert akkor összpontosítok arra, hogy autót vegyek, amikor tényleg már megfogalmazódott bennem az igény, hogy szükségem van az autóra. És nem fogok visszatérni a buszra, hiába rajzolják le nekem, hogy egy busz 40 embert el tudna vinni, és 40 autóval járunk mégis, és hogy ez menjen. Nem érdekel. Tehát egyszerűen nem érdekel. Tehát én az autóval akarok menni, mert engem az autó szolgál ki. És az sem igaz, hogy igen, mert te oda akarsz parkolni, a nem tudom minek az ajtójába, ahova éppen mész, mert odáig akarsz eljutni. Nem akarok oda parkolni, tegnap a kislányommal éppen könyvvásárra mentünk, és ott parkoltunk, ahol találtunk parkolóhelyet. Nem ez volt a lényeg, hogy én most beparkoljak a színház bejáratához. Tehát, hogy én autósként felvállalom azt, hogy igen, nem fogok találni a színház bejáratánál parkolót, akkor valami máshol parkolok, és onnan átsétálok. Nincs nekem ezzel bajom. De nekik se legyen azzal bajuk, hogy én autóval akarok menni, és nem közszállítással, nem busszal, vagy éppen, uram, bocsánat, biciklivel, mert mi nem biciklivel járunk. Ennek ellenére a kislánynak van biciklije, és arra tanítom, hogy szeressen biciklizni. És használja a bicikliét, ha akarja, majd erre vagy arra, majd ő eldönti, hogy mire. De ne akarják rám erőltetni, hogy van, és akkor majd buszsávot csinálunk, meg biciklisávot, és neked autósnak csak egy sávon lesz lehetőséged menni, és megállni lehetőleg sehol nem lesz lehetőséged, mert az sem okoz számomra megoldást, vagy nem tudom mit, hogy azt mondja a polgármester, hogy majd a Háceg utcába felépítünk egy mély garást, vagy egy emeletes garást, és te a Budaiban majd oda parkolsz. Ez közel, pont 1 kilométerre van a Budaitól, tehát én nem biztos, hogy a Háceg utcába fogok akarni leparkolni. Sőt, még a tudorosok, és ez nem fogja megoldani. A tudoros hosszú utca, vagy hosszú utcai tudorosoktól is távol van. Így van, tehát őket sem fogja ez boldogítani, és az ők problémáikat sem fogja megoldani. A probléma viszont lesz, mert probléma jelenleg is van. Tehát én gyakran érek úgy haza az autóval, hogy most bent a budai negyedben nem találok parkolót. Ezért kénytelen vagyok kiparkolni a Hosszú utcára. Nem azért parkolok a Hosszú utcán, mert nekem úri jó kedvem azt kívánja, sőt a Hosszú utcai parkoló szerintem egy minőségtelenebb parkoló. Ráadásul fizetéses. Egyrészt fizetéses, másrészt hársfák alatt parkolok, ami után az autóm úgy fog kinézni, hogy Isten, le kell kaparni majd az autómosónál a hársfáknak ezeket a cseppecskéit.
Kettő, egy elég nagy forgalom halad el mellette, ami összeporozza, összekoszolja az autót, még télen is. Tehát, hogy gyakorlatilag olyan állapotokban parkolok ott, ami számomra nem kedvező. És mégis ezt kell tegyem, mert nincs más megoldásom, hogyha ide szorulok ki. De most, ha ez megszűnik, és mondom, ha ez a hosszú utcai parkolás teljesen eltörlik, megszüntetik, az egyrészt azt fogja eredményezni, ezek az autók meg fogják keresni a helyüket bent a negyed többi részein. Nem fogják megtalálni, ezért az zöldövezet lesz a károsultja. És innen kezdve rögtön következik az, hogyha egy zöldövezetre parkolok, akkor itt van az óriási nagy invenciója a Marosvásárhelynek, hogy elviszik és elszállítják az autómat. Most erről engedj meg nekem egy ha visszahozod, akkor még mindig csak a zöldövezet marad. Igen, engedj meg nekem egy fél mondatot, mert erre borzasztóan büszkék. Most láttam éppen egy videót arról, hogy az alpolgármester elmondta, hogy megoldották ezt a helyzetet, mert hogy közel 400 parkolót szabadítottak fel azzal, hogy az ott parkoló, ott hagyott autókat elszállították. És ennek az ürügyén bevezették ezt az elszállítunk mindenféle autót. Na most ez egy borzasztó felháborító történet, hogy annak az autóját is elszállítják, akinek egyrészt nincs hova parkolnia, nem adod meg a lehetőséget, hogy ide parkoljál, és én ha nem oda parkoltam, hanem ide parkoltam, akkor igen, büntess meg, hanem elszállítod az autómat, 800 lejt kell fizessek azért, hogy egyáltalán visszaadd az autómat, plusz meg is büntetnek. Tehát még kapsz büntetést is, mert mondjuk zöldövezeten parkoltál. Nem az a büntetés, hogy elszállítják az autódat, hanem azért te kapsz egy külön büntetést, plusz azért, hogy visszakapd az autódat, mert az, hogy visszakapd, az a díj, hogy ők megőrizték, nem tudom hol, elvitték oda le ki van jelölve egy helyszín, ahol viszik ezeket az autókat. Tehát, hogy azon címszó alatt, amin az emberek bevették, úgymond, és elfogadták azt, hogy na jó, rendben van, szedjétek össze azokat az autókat, amelyek hosszú évek óta nem voltak megmozdítva, és ezáltal szabadítsatok fel parkolóhelyeket, ezáltal becsempészték azt a lehetőséget, hogy elvisznek mindenféle autót. És valósággal vadásszák azokat az autókat, amiket el lehet vinni, és annak ellenére van ilyen ismerősöm, aki személyesen megjárt ezt a kérdést, annak ellenére, hogy azt írja ez a határozat, hogy ha neked el akarják vinni az autódat, de te közben megérkezel és észrevetted, akkor nem viszik el az autódat, hanem büntetést kapsz, és elmehetsz vele. Ha már felemelték az autódat, akkor egy csökkentett összegű díjat, ha kifizetsz, akkor visszaengedik az autódat, gyakorlatilag leveszik a platformról és visszateszik. És csak akkor kell kifizesd ezt a maximális díjat, hogyha elvitték le oda a Raktár utcába, és ott őrzik, védik, mit csinálnak az autókkal. Most ennek ellenére az a szolgálat, amelyik már feltette az autót a platformra, az nem helyezi vissza. Összevesztek, ott a két ember mondta, hogy de főnök, lehet. Azt mondta, hogy én nem kockáztatom a szerződésünket a polgármesteri hivatallal. Ha fent van a platformon, megyünk, majd ott kifizeti. És ott volt a tulajdonos, és mondta, hogy ember, szedd le a platformról, itt van a pénz, elviheted. 2. Személyes szemtanúja voltam annak, akinek felvették a platformra, feltették az autóját a kórház elől, és az ember könyörgött, hogy add vissza az autómat, mert mennem kell, időre el kell jussak, nem tudom hova, és azt mondták, hogy már nem. Most már nem, le kell menni oda, ott kifizetett, végigjárod ezt a helyzetet. És mondta, hogy itt van a pénz, vigyed, kifizettem, csak add vissza az autómat, és nem. Tehát gyakorlatilag olyan mértékű felháborodást okoznak ezzel, és nekem senki nem mondja, hogy ez nem az autósok ellen szól. Ez az autósok ellen szól, az autósok megsarcolásáról szól ez a kérdés. Az is az autósok ellen szól, hogy biciklisávokat vezetünk be oda, ahol semmilyen indokoltsága nincs. Az is az autósok ellen szól, hogy megszüntetik a parkolat, ahol nem lenne indokoltsága, és ez az intézkedés az autósok ellen szól. Tehát gyakorlatilag a Marosvásárhely polgármesteri hivatala egy nem autóbarát polgármesteri hivatal, és egy elég nagy lakossági számú ellen foglalt állást azáltal, hogy ezeket az intézkedéseket meghozta. Ez az én véleményem. Elmondtam. Valahol ki kellett mondjam, mert már nagyon kikiváltkozott belőlem ez, hogy ezek a dolgok így egymásra tevődnek. Jó. Hát akkor itt a vége. Fuss elő. Ezzel a végszóval zárjuk. Jó, akkor ez lett a végszava ennek a
pontozónak, folytatjuk akkor a következő témákkal. Köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm, hogy meghallgattak.